Sziasztok! Megnézzük a 3-as kapcsolatban lévőket, hogy mi a helyzet velük, mit lehet tudni az ő jelenlegi szituációjukról, hogy vannak egyik, illetve hogy van a másik páros, ahol legalább egy személy közös. Itt a 2 férfi főszemélyel jelöltem, egy új kártyával azokat, akik nem élnek együtt, és egy régi kártyával azokat, akik jelenleg a mindennapjaikat együtt élik. Ettől függetlenül ők energetikailag egy párt alkothatnak, vagy alkotnak, ettől 3-as kapcsolat, hogy 3 különböző személy van benne. Ők ketten ugyanazok. Jó, akkor lássuk is, hogy az a páros, akik együtt élnek, náluk mi a jelenlegi helyzet, mit tudhatunk meg az ő jelenlegi helyzetükről, és 2 kérnék szépen a férfi részéről, és 2 a nő részéről, tehát a jelenleg együtt élő párnál mi a kapcsolatuk jelenlegi helyzete, 2 a férfi részéről. És 2 a nő részéről. Jó, hát a férfi részéről kijött a féltékenység és az özvegyasszony. Ő azt gondolja, hogy az ő jelenlegi párja, az tele van félelemmel, esetleg féltékenységgel, mindjárt rákérdezzünk, hogy melyik az igaz inkább. Tehát úgy éli meg, hogy az ő párja az nem bízik benne. És akkor kérnék még plusz információt a féltékenységre, hogy mit tudhatunk meg arról még pluszban. És az özvegyasszonyról. Hát kijött a féltékenységre a szerencse és a lelkész, és az özvegyasszonyra pedig a vágy és a gyermek. És én azt gondolom, hogy itt jelen esetben az a helyzet, hogy ez az özvegyasszonnyal jelölt személy, aki ugye a párját jelenti elvileg, azt ő úgy éli meg, ez a férfi, hogy jó, hogy így együtt vannak. Érdekes megállapítás. Annak tükrében is, hogy az özvegyasszonyra kijött a vágy és a gyermek, tehát azt szeretné most jelenleg ez a férfi, hogy ez a kapcsolat újuljon meg. Akár testi szinten is, de azt hiszem, hogy ez a vágya, ez a kívánsága, ez valahol ebből ered, hogy itt a lelki kapcsolódás közöttük, az valahogy mégis szerencsésen alakult. Úgyhogy a férfi részéről jelenleg ez a kapcsolat elég pozitív irányt mutat. A nő részéről kijött a veszteség és az állandóság. Hát ő nem így éli meg, valahogy úgy, ahogyan a férfi érezte, és az előbb mondtam, tehát, hogy az ő párja az félelmekkel van tele, féltékenységgel, hogy nem bízik benne, és ezt mutatja ez a veszteség és állandóság lap is, hogy
hogy a párja az úgy látja, hogy itt valami elveszett, valami megszakadt ebben a kapcsolatban, de kérünk rá plusz információt, hogy mit tudhatunk meg a veszteségről. A veszteség, mi az, amit megtudhatunk? És az állandóságra is kérnék szépet, hogy ott az mit mutat. Hát a veszteségre kijött az ajándék, az utazás, és ugye, hogy hová vezet ez az utazás, erre kijött a bosszúság, a gondolat és a házasság, amit a nő érez, vagy hát ahogy a nő ezt a kapcsolatot megéli, hogy a közös múltjuk az, amit mondtam, a bizalom elveszett belőle, és vitákba, veszekedésekbe torkollott, ami őt elgondolkodtatja azon, hogy házassága ez még valójában, vagy kapcsolata ez még, hogyha csak, ha nem házasságról van szó, vagy valami más lett. Mert a hiús, az állandóságra kijött a hamisság, az ellenség és a levéllapja, és ez pedig a másik oldalát is megmutatja az ő gondolatainak, vagy az ő hozzáállásának, hogy ő úgy érzi, hogy itt sok a hamisság, sok a manipuláció, sok az akadályozó tényező, ami az ő úgymond szerződésüket, az ő kapcsolatukat hát nem jó irányba tereli. A férfi úgy látszik, hogy ezen simán átlépett már, legalábbis ő nem gondol bele ilyen mélyen, ő azt látja, hogy a párjának problémái vannak a kapcsolattal. És azt is tudja, hogy azért vannak problémái, mert hogy itten 3-as kapcsolódásról van szó. Jó, akkor megnézzük azt, hogy mit tudhatunk meg a másik kapcsolatról, hogy a középső személy hogyan éli meg a másik kapcsolatot. Mit tudhatunk arról a kapcsolatról, a középső személy részéről? Kérek. És a harmadik fél, aki harmadik ebben a kapcsolatban, ebben a 3-as kapcsolódásban. A középső személy részéről kijött az utazás és az ajándék. Hát ő ezt az új kapcsolódást egy ajándéknak éli meg. Ez egy különlegesség számára. Olyan, minthogyha ő itt ebben a kapcsolatban fellélegezhetne, levegőt kapna, nem nyomasztanák ezek a dolgok, ami otthon lehetséges, bár otthon sem mutatják azt a alapok, legalábbis eddig még nem, hogy ő nagyon nehezen élné meg, viszont a párja igen. És ha ő igen, akkor valamilyen szinten, energia szintjén biztos, hogy tapasztalja a férfi, vagy a középső személy is ezt, és ezért érezheti ezt ő, hogy ez az újabb kapcsolat számára egy ajándék, egy fellélegzés, egy boldogságot hozó szituáció vagy kapcsolódás. És akkor kérnénk szépen plusz információt itt az ajándékra kérek először. Mind gondolkodik. És akkor utazásra is kérek még, hogy ez mit tudhatunk meg róla bővebben. Hát az ajándékra kijött a gondolat és a szerelem. És én az jön ebből nekem most, hogy ő
ezen a kapcsolaton elgondolkodtatta, hogy tulajdonképpen ez vajon a szerelem érzése? Tehát, hogy ilyen a szerelem? Ez, ez, a, ez az érzés, amit ez a kapcsolat kivált belőle. Ez elgondolkodtatta, hogy lehet így is érezni, vagy van ilyen érzés is. Mert az utazásra kijött az özvegyember, a vágyakozás és a remény, és ebből én arra következtetek, hogy ő itt szembesült ennek a kapcsolatnak a létrejöttével, hogy ő bizony sok mindenben egyedül volt, magányosnak érezte magát, és itt pedig megmutatkoznak a vágyak és remények, csak még azt át kell magának is gondolnia, hogy valójában ez mi ez a dolog, ez valódi érzések, vagy csak sima fellángolás, vagy mi ez egyáltalán. Azt hiszem, hogy ő neki ez egy nagyon újszerű élmény is lehet. Minden esetre az új párja részéről a ház és az ellenség jött ki, ami hát arról beszél, hogy a kapcsolat stabilitását valamilyen körülmény, lehet ez külső, de lehet az ő saját belső megéléseik is akadályozzák mindenképpen, de megkérdezzük, hogy mi az, ami akadályozza ezt a kapcsolatot, és akkor az ellenségre kérnek szépen plusz információt, hogy mi akadályozza. És a házra is kérek még. Kijött az ellenségre a levél, a lelkész és a katonatiszt, a házra pedig a tolvaj és a pénz. De ami akadályozza egyrészt az a távolság, illetve itt megint arra érzek utalást, hogy a férfinek az elkötelezett kapcsolata az, amit a új párja érez, ennek az ő kapcsolatuknak az akadályozó tényezőjeként, és bizony lehetséges az, hogy az is akadályként merül fel közöttük, hogy nincsen olyan hely, ahol, vagy ha volt, akkor megszűnt az a hely, ahol ők nyugodtan, kényelmesen találkozhattak, vagy anyagi akadályok merültek fel az ő találkozásukat illetően. Ez olyankor lehetséges, hogy például valamelyik mondjuk máshova kerül dolgozni, megváltozott a munkakörülménye, és akkor így az a korábbi lehetőség az úgy megszűnt, de az is lehet, hogy az a ház, vagy az a hely, mondjuk, ahol ők találkoztak, az szűnt meg, mert mondjuk összeköltözött a nő, a harmadik felet jelölő női személy valakivel, és akkor már nem olyan szabad az a ház. Tehát ilyen jellegű akadály is lehetséges, ami az ő kapcsolatukat jelenleg befolyásolja. Jó. Akkor megnézzük, hogy hogyan gondolkodnak egymásról a kapcsolat tagjai, akik együtt élnek először, és akik nem élnek együtt, ők hogyan gondolnak egymásra. Tehát most először azt kérem, hogy akik együtt élnek, ott a férfi, a középső személy hogyan gondol az ő párjára, akivel ő jelenleg együtt él. A középső személy, 2 lapot kérek itt is, hogyan gondol a párjára, akivel ő együtt él, hogyan gondol rá. És a párja hogyan gondol a középső személyre.
A középső személy részéről kijött a szerencse és a váratlan öröm. Úgy tűnik, hogy valamit felismert ő ebben a párjában, akivel ő együtt él. Valamire ráébredt egy olyan dologra, amit korábban nem tűnt fel neki. Valami jól alakultak a dolgok, vagy mindjárt meglátjuk, megkérdezzük, hogy mit tudhatunk meg bővebben a szerencséről, hogy miért érzi ő így, vagy miért gondolja ő így. És a váratlan öröm, A szerencsére kijött a betegség, az ajándék, a hamisság, a halál és a hűség, a váratlan örömre kijött a levél, a féltékenység és a távolság. Ez alapján azt gondolom, hogy azért érzi ő szerencsésnek, és azért gondol úgy a párjára, hogy milyen szerencsés is a kettejük kapcsolata, mert így most, ahogy raktam ki, az jött ebből, hogy olyan, mintha szabadjára engedte volna a párja. Hogy már nem kíván tőle annyi hazugságot, annyi hát manipulálást, vagy tehát a dolgoknak azt a alakítgatását, tehát hogy elrejtse az ő dolgait, tehát ilyen szabadabban éli meg ezt a kettejük életét, és ettől érzi ő magát így, hogy szerencsés a párjával kapcsolatosan, mert a váratlan örömnél is a levél, a féltékenység és a katonatiszt jött ki, tehát, hogy olyan, mintha olyasmiről beszéltek volna, hogy nyugodtan lehetnek ők így külön, és elkülönülten, inkább így mondom, egymás mellett, és ez valahogy így ezt a férfit ez így örömmel tölti el, meglepte, csodálkozik rajta, de tulajdonképpen jól éli meg. És a nő részéről pedig kijött a bíró és a remény. Itt pedig, hát én azt látom benne, hogy itt látom azt, hogy a férfi miért éli meg ilyen pozitívan az ő kapcsolatukat, vagy miért gondol így a párjára, mert a párja úgy döntött, hogy a reményt ezzel, tehát a saját a kapcsolatukba vetett reményét ezzel a döntésével újraéleszti. De akkor kérnék szépen a bíróra még plusz információt, hogy mit jelent itt ez, és a reményre is kérek. A bíróra kijött a kevés pénz és a szomorúság, a reményre pedig a szerencsétlenség, bosszúság, lelkész és szerelem. És amikor az előbb mondtam, hogy ő úgy döntött, hogy a reményei miatt ezt a színjátékot játsza, ezt tényleg egy színjátéknak érzem, mert így menet közben jött, hogy azért így ez egy manipulatív dolog a részéről, hogy azt mondja, hogy jól van, hát akkor egyezünk meg abba, hogy mindenki éli a saját életét, de ezt nem véletlenül csinálja így
mert közben belül azért szomorú is, nem jól érzi magát, ugyanakkor pedig valahol ő mélyen nagyon mély érzéseket táplál ez iránt, a férfi iránt még. És ez zavarja is őt, nagyon, nagyon is zavarja, és ez az indok arra, hogy ő vissza akarja csinálni ezt a kapcsolatot, vagy amiért belement ebbe az egész játszmába, amit a férfi itt lát, vagy tapasztal ebből a kapcsolatból. Tehát a férfi azt éli meg, hogy valahogy jól alakultak a dolgok, míg a nő pedig tudatosan döntött úgy, hogy akkor úgy látszik, hogy valahogy jól alakulnak a dolgok. Vagy könnyebb. És akkor így érthető, hogy az előbb is miért jött ki, hogy a férfi nagyon pozitívan éli meg, a nő pedig valójában nagyon nem. Itt is hasonló a helyzet, hogy a férfi pozitívnak látja, a nő pedig taktikázik, inkább így mondom. Jó, akkor megnézzük a másik kapcsolatot, hogy abban a férfi hogyan gondol az ottani párjára. Hogyan gondol az ottani párjára, és a párja hogyan gondol a középső személyre abban a kapcsolatban, ahol nincsenek együtt, vagy nem élnek együtt. A férfi részéről kijött a katonatiszt és a levél. Hát úgy tűnik, hogy ez a kapcsolat azért nem egy napi szintű kapcsolódás, még akkor sem, hogyha nem élnek együtt, hanem nagyon is távolságtartás van közöttük, még a kommunikáció is sok esetben elég ritka. És meg is kérdezem, legalábbis úgy gondolja, hogy a női párja az ritkának tartja, inkább így mondom, de kérünk még plusz információt a katonatisztre, hogy mit tudhatunk meg az ő gondolataival. És a levélre. A katonatisztre a szomorúság és a házasság, a levélre pedig a bíró és a ház jött ki. A férfi, mint ahogy mondtam az előbb, úgy gondolja, hogy a nőt ebben az új, vagyis abban a kapcsolódásban, ahol nincsenek, nem élnek együtt, ott a nőt nagyon zavarja az ő meglévő kapcsolata, nagyon szomorú miatta, és olyan, minthogyha a bíró és a házzal, olyan, minthogyha ő döntésre akarná kényszeríteni, vagy legalábbis ezt gondolja a férfi. Nem biztos, hogy a nő akarja döntésre kényszeríteni, de ő mégis azt érzi, vagy azt gondolja, hogy ő neki döntenie kellene a kapcsolatai között. A nő részéről kijött a tolvaj és a látogatás, és itt nekem ezért mondtam, hogy szerintem nem nagyon van közöttük kapcsolódás, mert ott is a távolság és a levél, tehát a kommunikáció is eléggé ritkának tűnik. Itt pedig azt mutatja, hogy a nő az nagyon hiányolja ezeket a találkozásokat, amik lehet, hogy korábban több volt, de itt is kérek a tolvajra még plusz információt. A gyermek és a veszteség, a hamisság, és a gondolat. A látogatásra is kérek még pluszba. Itt kijött a vágy és az üzenet. Hát igen, azt gondolja, hogy a férfi részéről az, hogy vágyik,
vele való találkozásra, az pusztán szavak szintjén valósul meg, és nem nagyon a tettek szintjén. Ugyanakkor a tolvajra kijött a gyermek, a veszteség, a hamisság, a gondolat és az örvendezés, és ebből pedig az jön, hogy ez tényleg egy újabb fejezete ennek a kapcsolatnak közöttük, hogy nem mond igazat. Tehát amikor megbeszélik, én nekem ebből az jön most, hogy újabban az történik, hogy megbeszélik a találkozást, és valami mindig közbe jön, valami ármány, hamisság, hazugság, és marad köztük a távolság, viszont marad köztük a jó viszony is. Tehát, hogy látja ez a nő, hogy ez történik, látja, hogy a férfi nem teljesen őszinte vele kapcsolatosan, de itt még nem az mutatkozik, hogy emiatt behúzta volna a féket, és akkor meg durcizna, hogy bedurcizott volna, nem, hanem itt az mutatkozik, hogy ő egyelőre csak ezzel tisztában van. Na talán az érzéseknél ott kijön, hogy mit érez valójában a férfi iránt, a középső személy iránt ez a párja. De most ismét az együtt élő kapcsolatban kérdezzük meg azt, hogy mit éreznek egymás iránt a felek, tehát az együtt élő kapcsolatban a középső személy mit érez az ottani párja iránt, akik együtt élnek, mit érez a középső személy az ottani párja iránt. Erre kérek 2 lapot a középső személy részéről, mit érez a párja iránt, és a párja mit érez a középső személy iránt. A középső személy részéről kijött a gyermek és a vágy. Olyan, mintha ő benne újra élet volna a párja iránt a vágy. A testi vágy is. Lehet, hogy pont ennek az engedékenységnek, vagy ennek a színjátéknak, amit az előbb láttunk, ennek hatására, de kérek rá plusz információt, hogy mit tudhatunk meg bővebben a gyermekről. Itt. És a vágyról. Kijött a gyermekre a katonatiszt, az állandóság, és a vágyra pedig a betegség, a veszteség és az özvegyasszony. És én ebből azt látom, hogy valóban korábban nem jól működött köztük ezen a szinten a dolgok, leginkább amióta a harmadik személy belépett az életükbe, de ez olyan, minthogyha ez a köztük lévő távolság, ez most valahogy megváltozott volna. Tehát, hogy mégis azt látom, hogy valahogy feléled benne a vágy. Ugye az előbb láttuk a nőnél, a gondolatoknál, hogy a lelkész és a szerelem, tehát a mély szerelem érzése jött ki, és ha ezt ő képes is ezt valahogyan úgy megélni, azt szokták mondani, hogy a szerelmes nőnél nincsen csábítóbb egy férfi számára, de amikor úgy energiaszinten szerelmes valaki, és nem csak amikor így, hát ahogy a mostanában éljük az életet, inkább így mondom, tehát amikor valódi mély érzésekkel szeret valaki valakit, akkor azt át tudja adni, és akkor lehet, hogy ez például felpezsdíti az életüket, a közös életüket.
De akkor megnézzük, az ő párjánál kijött a bosszúság és az üzenet, hát ő az érzéseiben, ami így felszínesen megnyilvánul, az a elég sok vita. Elég sok vita, de még kérek rá plusz információt, és azt hiszitek, most ez így ellentmondásban van, amit mondtam, hogy ő érzi, de nincsen e között így ellentmondás, mert a valódi szerelem érzése energia szinten nincsen szoros kapcsolatban azzal, hogy egyébként hogyan viselkedünk. Tehát attól én még szerethetem a másikat, hogyha aggyal nem tudom elfogadni azokat a dolgokat, amiket művel, a viselkedését, és akkor másképp cselekszem, mint amit valójában érzek. És érezhetek ego érzés szintjén ilyen mély veszekedés, meg rossz dolgokat. És kijött ugye a veszekedésre a levél és a hűség, és az üzenetre pedig a tolvaj és a házasság. Tehát, hogy azért viselkedik ő így, azért érzi ezt ő, hogy ezt a késztetést a veszekedésre, mert ő benne van egy ilyen feszültség, hogy most van ez a házasság, vagy nincs, vagy megszűnik, vagy nincsen, vagy tehát, hogy ő az elköteleződését meg is tartaná, ugyanakkor meg bizonytalan abban, hogy mi lesz ezzel a házassággal, vagy ezzel a kapcsolattal, mindegy, hogy most itt megtörténik-e, vagy megtörtént-e ez a házasság kötés valójában, a lényeg az, hogy ez a kapcsolat. Tehát ez ilyen ellentmondásos dolog benne, és ez nyilvánul meg az érzései szintjén. De a valódi mély érzéseknél, ugye a gondolatoknál kijött a lelkész és a szerelem, és az egy nagyon mély érzésről beszél, még ha gondolati szinten van is, akkor is egy mély érzésről tanúskodik, ami hát át tud menni a másik félbe. Jó, megnézzük akkor, hogy akik nem élnek együtt, ott abban az esetben a középső személy hogyan érez az a párja iránt. Hogyan érez a középső személy az a párja iránt, hogyan érez ő. És a párja hogyan érez a középső személy iránt. A középső személy részéről kijött a gondolat és a veszteség. Hát az ő érzéseinél az jön ki, hogy még a gondolata is elborzasztja, hogy elveszíti ezt a nőt. Tehát ez így nagyon érdekes hozzáállás, tehát örül annak, hogy otthon jól alakulnak a dolgok, visszajön benne a vágy, mert otthon megváltoznak valamilyen energia szinten a dolgok. Ugyanakkor ehhez pedig úgy látszik, hogy ragaszkodik, ehhez az új párjához, vagy hát akivel nincsen együtt. Megkérjük, hogy milyen plusz információt kaphatunk még a veszteségről. És a gondolatról. Kijött a gondolatra a lelkész, a bosszúság, az özvegyember, a féltékenység, az ellenség, a szerencsétlenség és az ajándék, és a veszteségre pedig a katonatiszt és a szerelem. Na, a férfi részéről itt van ez a nagyon mély érzés, és amit mondtam, tehát, hogy még a gondolata is elborzasztja, hogy elveszíti, még hogyha itt távolban van, akkor is.
itt van az a mély érzés benne. És a gondolatánál pedig kijött ez a mély belső lelki tusa, az aggodalmak, a kétségek, amik benne vannak, hogy az ő ajándékával, az ő kincsével, aminek ezt a nőt érzi, hiszen az elsőnél kijött, akkor azzal mi lesz. Tehát itt ebben a kapcsolódásban a férfi sokkal több kétséggel van, sokkal bizonytalanabb a kapcsolat fennmaradását illetően, mint a másiknál, ahol hát valamennyire nyeregbe érzi magát. A párja részéről kijött az állandóság és a bíró lapja, és itt ő pedig állandóan azt érzi, hogy neki dönteni kéne. Tehát, hogy ő most nem tudom, miért jött az, hogy ő állandó menekülési kényszerben van, de mindjárt kérünk rá plusz információt a bíróra. Mit jelent itt a bíró? És az állandóság? Kijött a bíróra az üzenet, a váratlan öröm, az utazás és a levél, az állandóságra pedig az örvendezés, a betegség és a ház. És ebből nekem az jön, hogy amit mondtam, tehát hogy menekülési kényszerben van, maga elől menekülne tulajdonképpen. Én úgy látom, hogy ő bizonytalan, a saját bizonytalanságá elől szeretne menekülni, ő nem tudja azt, hogy mi legyen, és hogy hogyan. Szóval itt a harmadik személy, tehát aki így bejött ebbe a kapcsolódásba, akivel nem él együtt a középső személy, ő benne érzem. A férfi is bizonytalan ezt a kapcsolatot illetően, de a nő részéről meg abszolút a bizonytalanság jön ki. És érdekes, most az együtt élő társ az, aki a leginkább a kezében tartja a dolgokat. Hát meglátjuk, hogy akkor hogyan alakul ez a jövője ezeknek a kapcsolatoknak, hogyan változik. A következő nem túl hosszú időszakban hogyan alakul a két kapcsolatnak a jövője, a következő egy-két hétben. Ismét a középső személy részéről kérek 2 lapot, és a párja részéről is 2. Tehát akik jelenleg együtt élnek, az ő kapcsolatuk hogyan alakul a következő 1-2 hétben, a középső személy részéről 2. És a párja részéről is 2 kérek. Középső személynél kijött a levél és a látogatás. Hát úgy tűnik, hogy meg akarja tartani ezt a 3-as kapcsolódást. Tehát ő most annyira biztos ebben a kapcsolat, ebben ez az együttélős kapcsolat jelenlegi helyzetében, hogy ő nem gondolkodik annak a másik kapcsolatnak a megszüntetésében. De kérnék szépen valami pluszot még a látogatásra. Igen, és a levélre is kérnék még.
A látogatásra kijött a gondolat ajándék, a levélre pedig a lelkész és az örvendezés, tehát, hogy ő gondolkodik, amit mondtam, tehát, hogy a hármas kapcsolódást ő meg szeretné tartani, és gondolkodik egy találkozóban, mert olyan jól alakulnak a dolgok. Legalábbis ő a lelkében így érzi. A párja viszont kijött a bosszúság és az állandóság, hát a párja nem egészen így érzi, és ez a kettősség ez végig itt volt. Tehát a párja részéről a kapcsolatban állandósulnak a viták és a veszekedések, de hogy miért, akkor azt megkérdezzük, hogy mit tudhatunk meg a bosszúságról. És az állandóságról milyen plusz információ jöhet. A bosszúságra kijött a szomorúság és a gyermek, az állandóságra pedig az üzenet és a pénz. Az jött nekem, miközben raktam, hogy oké, hogy ő eldöntötte, hogy ezt a taktikát, ezt a játszmát játsza, de valahogy ezt ő nem tudja, nem bírja lelkileg. Ez őt nagyon nyomasztja. És valahogy rádöbben erre, hogy ez egy nagyon újszerű élmény a számára. És itt az üzenettel és a pénzzel az két dolgot is jelenthet, vagy problémáik lesznek, és emiatt veszekednek az anyagiak miatt, vagy pedig olyan dolgok kerülnek kimondásra, ami még inkább a veszekedésnek a gyakoriságát növeli. Inkább így gondolom. Tehát ez a két lehetőség van, hogy vagy az anyagiak miatt lesz ez a sok veszekedés, vagy pedig még több veszekedés lesz, csak úgy alapból is. Amiatt valószínűleg, hogy a női fél mégsem tudja olyan jól kezelni, ahogy ő ezt a fejben lejátszotta, vagy kigondolta magában. Az újabb kapcsolódás, vagyis hát akik nincsenek együtt, abban az esetben kérnék szépen 2 lapot, hogy hogyan alakul az a kapcsolat a következő 1-2 hétben. Látjuk, hogy a férfi gondolkodik, és a nő részéről is kérnénk szépen 2. A középső személy részéről kijött az özvegyférfi és a gondolat, és hát ő nagyon magányosnak éri meg, és ismét itt a gondolat, mint itt is, ahol már gondolkodik a találkozáson. Úgyhogy ő a lelki magányát meg szeretné osztani, vagy csillapítani szeretné. Ezért kérünk plusz információt az özvegy férfire, hogy megtudjuk, hogy mit szeretne, vagy miért van itt. És a gondolatra is kérnék szépen. Kijött az özvegy férfire a veszteség és a szomorúság, igen, tehát hogy ő végre ezt a szomorú magányérzését, ezt ő hátra szeretné hagyni. És a gondolatra pedig kijött a tolvaj, az ellenség, a bíró és a gyermek, és itt pedig ez jött nekem, amikor raktam ki, hogy ő végre úgy dönt, hogy nem érdeklik ezek a körülmények, amelyek őt megakadályozzák újra és újra. Valószínűleg ebből a nagy magányosságból már nagyon elege van, és valami újat akar, valami mást szeretne, mint amit eddig csinált. A nő részéről kijött az utazás és a pénz, tehát ő valami nagyon váratlant fog csinálni, vagy tenni, de akkor megkérdezzük, hogy mi ez a nagyon váratlan dolog.
és a pénzre is kérnék szépen. Kijött a ház és az üzenet, és a pénzre pedig a betegség és a szerelem. Hát a nagyon váratlan dolog az lehetséges az, hogy valahogy a férfinak a tudtára adja, hogy ő mennyire hiányolja, vagy mennyire rosszul érinti ez az ő szituációjuk, az ő kapcsolatuknak a jelenlegi helyzete, és ezt úgy tudja a férfi tudtára adni, hogy én teljesen azt érzem, hogy ennek nagy köze lesz abban, nagyon közre játszik abban, hogy a férfi ennyire eljut arra a döntésre, hogy nem érdekli a körülmények jelenlegi alakulása, és ő lépni fog valami mást, mint amit eddig tett. Hát ez nagyon érdekes fejlemény minden esetre. Köszönöm szépen, hogyha itt voltatok és megnéztétek. Köszönöm, ha megírjátok, hogy mit gondoltok, vagy ez titeket hogyan érint, vagy hogyan alakulnak a dolgok. És kívánom, hogy minden érintett félnek a lehető legjobban alakuljanak a dolgai, bármennyire ellentmondásosnak is tűnik ez a kívánság, azért biztosan van olyan megoldás, amiről nekünk nincsen tudomásunk, de a nagy játékosok, akik az égi játszótéren ezeket a dolgokat intézik, ők tudják a legjobb megoldást. Úgyhogy kívánom, hogy ők minél jobban intézzék ezt a dolgot, és mindenkinek a lehető legjobbat hozzák ki belőle. Köszönöm szépen még egyszer mindenkinek, és sziasztok!